Sziasztok, Szilárd vagyok, vagyis Szike. Hát én most bemutatok nektek egy olyan videót, amiben le kell tölteni, és hogyan kell letölteni a Farming Truck szimulátort. Ráléptek erre, de merre, és ide beírjátok, hogy Farming Simulator 2011 játékok, keresés, és aztán leviszitek, és kaptok egy olyant, hogy Farming Truck Simulator 11 English. Arra ráléptek, és itt letöltitek torrenten, majd torrent után, ha letelepítette, akkor felinstaláljátok, és majd a végén